Nekem csak pozitív tapasztalataim vannak a géppel kapcsolatban. Volt szerencsém kipróbálni ezt a gépet most. Több helyen is, tehát itt is egy zártabb térben, ahol zavarás van, illetve egy nyitott területen, ahol kevésbé zavart a terület. Zavart területen óvatosabban irányítottam egy picivel, mert nem akartam, hogy bármi anomália befolyásolja a repülést, illetve gépvesztést vagy egyéb, mert hát ugye a magas feszültségek, illetve a rádiófrekvenciák azok nem csak ezt, mindegyik gépet zavarják. Ki lehetett volna biztos küszöbölni, de itt most a bemutatónak nem ez volt a lényege, hanem hogy bemutassunk egy nagyon jó gépet, egy új technológiát, és nagyon sok variálási lehetőséggel. Tehát itt amiket kipróbáltunk rajta, az például lidaros rendszert próbáltunk, többféle kamerát, dual kamerás rendszereket, hőkamerás rendszereket, sőt, ami nekem nagyon tetszett és nagyon megfogott, az fogott meg talán a legjobban az egészbe, a Full HD-s, tehát az 1K-s felbontású hőkamerás rendszer. Tehát azt zoomolva, azt egyszerűen olyan távolságról be lehet hozni láthatóan tárgyakat, élőlényeket, hogy meg lehet határozni. Tehát nem egy pacát láttam, ami kisebb felbontású kameráknál ugye sajnos előfordul. Engem ez fogott meg a legjobban, illetve a mentéstechnikai vonalon, hogy van egy olyan speciális rendszere a gyártónak, hogy 4 karom van egy darab ilyen boxba, mondhatom így, egy ilyen boxba, egy hengeren van elhelyezve, és akár 4 csomagot, tehát mentésnél például vízimentésnél 4 mentővet tudnék akár külön ledobni, vagy pedig bajba jutott már katasztrófa területen, vagy egyesével külön területeken, vagy akár 4 csomagot egy helyen. Tehát ez szerintem zseni ebbe a részbe. Repülési tapasztalatom stabil, nagyon jó a gép, stabil. A repülési ideje az zseniális, tehát nekem az, hogy rendesen, amikor kollégával teszteltük kint, pilótát kellett cserélni, mert rendesen elfáradt alatta az ember, ugye, tehát az 51 néhány perces repülési idő az azt mondom, hogy jelenleg a piacon szerintem verhetetlen. És stabilitás, körbeszenzorozottság, tehát egyszerűen olyan dolgok, biztos más gyártónál is vannak ilyenek, de ez most engem úgy megfogott ennek a gépnek maga az összetettsége, a felszereltsége, a szoftverezettsége, hogyha voksot kéne letenni, akkor emellett a gép mellett tenném le. Árérték arányban még erről nem szeretnék mondani semmit, nincsenek pontos információk, mivel ugye egy ipari technológiáról beszélünk, ez nem a commerce, tehát nem a bemegyek a boltba és az a kategória. Én azt mondom, hogy ilyen 4-6-8-10 millió forint között lesz majd a bevezető ára a gépnek, és ettől függően az akkumulátorozottság, a külső berendezések, a payloadok, tehát a felszerelhető egyéb eszközök, kamerarendszerek, ejtőrendszerek, és amit még esetleg lidar, ezeket, tehát ez ugye mindegyik külön értéket képvisel. The company is he comes from 2015. He make a lot of drones before, similar the O2, the Saga. He has for this time the best infrared cameras. Now he has the new camera. It's a 1K infrared camera and it's one of the best cameras on the market. I think no other brand looks DJI or Unique don't have it. And this is one thing, only we have it, and this is one of the most important things. The biggest competitor is, of course, it's DJI, of course, Matrix. All people know this brand. We are a new brand for this. We are never on the European market. Now we want to change to the European market, and we want to have a little bit from the cake. Not all, but a little bit. It's enough. We create now smaller drones for the end customer, for the hobby market. But we tried the last time with the O2. It's a great drone, but for the European market we don't have for this time so many people to work on it. Now we think on it and we create a small drone for the hobby market.
Igen, fő tulajdonságok. A Multi-Machine Relay Networking tud olyat a drón, hogyha hatótávon kívül célponthoz kell repülni, akkor egy extra drón közbeiktatásával, relay kommunikációval a távirányító a közelebbi drónnal kommunikál, és a közelebbi drón vezérli a távolabbi drónt. 63 perc a hivatalos maximális repülési idő, ugye a kamerákról beszéltünk, és majd be is fogjuk mutatni, és a fedélzeti számítási kapacitás is kiemelten magas, 21 TOPS, így mesterséges intelligenciát igénylő megoldásokra is elég jól használni, és ebben is tudunk segíteni a megfelelő személyre szabott megoldások alakításában. Még egy másik fontos elem a dokkolóállomás, ami relatíve egyedi a piacon ebben a formában, ami ilyen szempontból egy egyedi benne, hogy sokkal önállóbb a használata, ugye automatizált folyamatokhoz, a dóm alapú tető miatt, ahogy lenyílik gyakorlatilag a hagyományos lapos tető szétnyíló megoldásokhoz képest, ha hulladék, hó, stb. Van a tetején, ez nem okoz problémát. Belül ugye légkondicionált töltést megfelelően kezeli, illetve a dokkolóállomás az irányításban is alkalmazható, ugyanígy relay, ez is egyébként a kézi vezérléssel megy, és egy másik drón helyett egy közvetlenül dokkolóállomást töltünk be. Ő egy dual szenzoros 1K-s ProHD-s főkamera. Ő saját fejlesztés és egyedi a piacon. Van egy 48 megapixeles 8K-s normál kameramodul. Ugye van még lidár és több egyéb payload is, ami elérhető, illetve egyéb egyedi payloadokhoz is csatlakoztatható, hozzáalakítható a drón csatlakozása. Igen, röviden szóval bemutatom.